Benke Krisztiánt várom már közben a színpadra. Akinek mondja, nem hasonlít elkérésre. Hajrá Krisztián! Sziasztok, köszönöm mindenkit. Hát most úgy kezdem, hogy elfogyott a Sonox hatása, jó? Így benyeltem 3 dobozzal, 0,50-est, úgyhogy idáig csorgott a nyálam, úgy lapátolták utána. Most elfogyott, úgyhogy belekezdenék. Hát Pécs mellől érkeztem egy kis településről. Az M6-os autópályán jöttem felfelé, amikor hát így hallgattam a rádiót, és bemondták, hogy az M6-os autópályán egy őrült a forgalommal szembe haladt. Hát így néztem körbe ilyetten, és hát egy autó, tehát konkrétan mindenki velem szembe jött, úgyhogy nem igazán értettem ezt az egy dolgot. Hát felértem Pestre, rögtön beültem egy kis kocsmába, hogy igyekeztem lehűteni magam, és hát mellettem 2 igencsak illuminált állapotban lévő úriember beszélgetett, és hát arról volt szó, hogy valójában mi az a szonda, és így az egyik ember megpróbálta megfejteni, hogy a szonda az valami olyan dolog, ami a lehelletedből megmondja, hogy ha túl sokat ittál, a másik ember így a fejéhez kap, hogy Úristen, akkor én 12 évig egy szondával éltem házasságban. Hogy így, tényleg. Na most van nekem, így a szondára jut eszembe, van egy rendőr barátom, Laci, hát akinél múltkor vendégségben jártam, és hát Lacinak a fia így bent a szobába a földrajzházit írta, és egyszer csak kiszól, hogy apa, hol van Indonézia? Laci feláll a székből, kisfiam, megmondtam már, ilyen hülyeséget megkérdezni, múltkor is anyát pakolt a szobádba. Na hát most beszélgetnék így egy kicsit az iskolás éveimről, mert igazából nem volt könnyű. Első osztályos koromban bejött a matek tanár, és azt mondta, hogy ma számítógépekkel fogunk számolni, és így fel is került a táblára az első feladat, hogy 3 számítógép plusz 2 számítógép, az hány számítógép, és itt a tanárnőnek kiismerült a számítógéppel való számolás fogalma. Volt egyszer szexuális felvilágosítás is az iskolában, itt eljött egy jó nagymellű, szőkehajú hölgy, és hát elmondta dolgokat, hogy mit, hogy kell, utána kiosztotta a feladatlapokat, és a hallottak alapján hát töltsük ki. Kitöltöttük, gyors kijavított, és kiderült, hogy egyetlen egy ember van, aki még így képzeletben sem tud dugni. Hát ő volt Gábor. Gábor kicsit fölhúzta magát, meg kirögte az egész osztály, 0 pontot ért el, kijött oda hozzám a szél, és azt mondta, hogy Krisztián, én nem tudom, hogy ki ez a nő. Én nem tudom, hogy honnan jött. Egy biztos, hogy engem beégetett, úgyhogy ha én elkapom az utcán, szétrugom a tökeit. Hát mondom, most már értem, hogy miért sikerült ilyen rosszul ez a teszt. Aztán volt nálunk egy állandó pszichiáter, aki így folyamatosan figyelte a diákok viselkedését, és hát egyszer így odajött hozzám, hogy hát neked mi a bajod, te miért nem futottjálsz a többiekkel, és így néztem, hogy hát mondom, én vagyok a kapus, tehát nem tudom, hogy feltűntem, hát mondom, talán ezért. Na most ahonnan én jöttem, az egy kis falu, hát ilyen jó munkás emberek vannak, ugye ismerik a falusi munkás embereket, nem tudom, hogy ki ismeri, isznak és káromkodnak. Ezt így elmondom, és egyszer van nálunk a Karcsi bácsi, ő akkora spiller, hogy ő egyszer beadta a főnökének, hogy egy nap 26 órát dolgozott, és ebben az a vicces, hogy el is hitte. Tehát így kifizette neki hip-hop. Na most még annyit, hogy így visszatérve az M6-os feljövetelre, jövök fel, megállok az egyik pihenőbe, hát hogy elvégezzem a dolgomat, bemegyek, és így ki van írva a WC-be, hogy azért van WC-ketben, hogy használd, és így alá valaki odaírta tollal, hogy a papír sokkal jobb volt. Tehát, hogy köszönöm szépen!